Sziasztok! Ma vegán tojásmentes karácsonyi gyümölcskenyeret fogunk készíteni. Azok, akik nem merik bevállalni a beiglit karácsony előtt, azoknak egy nagy segítség lehet ez az egyszerűen összeállítható kevert süti, aminek az alapja egy csomó mag és kandírozott gyümölcs. Mandulát, kesudiót, diót és mogyorót használtam alapként, és ehhez jött egy halom, mindenféle kandírozott, aszalt gyümölcsös finomság, majd ennek megadom a linkjét, hogy hol szoktam megvenni, és alap összetevők kellenek bele, úgy, mint cukor, lisztely, és ugye alma lesz majd tojás helyett benne. A magkeveréket nagyon nagy darabokra összevagdossuk, és kimérjük a 300 g aszalt gyümölcs és csokoládé keveréket. Itt teljesen az egyéni ízlésünkre hagyatkozhatunk, nyugodtan megszaladhat a kezünk, amikor a csokit szórjuk bele, mehet bele kandírozott citromhéj és narancshéj. Ugye látszódik, hogy egy külön kis edénybe tettem azokat, amik nagyobb darabok, mert ezt majd a végén össze fogjuk vágni. Nyilván, ami gyárilag kis kockára van vágva, azzal nincs semmi teendőnk, és a lényeg az, hogy összesen a 300 g-ot, azaz a 30 dekát kimérjük. Amikor ezzel meg vagyunk, akár ollóval, akár késsel, a nagyobb gyümölcsöket összevagdossuk kis kockákra, és amikor ezzel meg vagyunk, akkor már össze is állíthatjuk a sütit. A barna cukrot beleszórjuk a növényi tejbe, elkeverjük, hogy feloldódjon, megy bele a só, a sütőpor és a teljes kiörlés lisztünk a liszthez, egy biocitromhéját belereszeljük, kicsit összekeverjük, és mehet hozzá a reszelt almánk, a tej, és miután egy kicsit ezt is összekevergettük, jöhet bele a mag és a gyümölcskeverék, és gyakorlatilag készen is vagyunk. Mindenképpen javaslom, hogy a sütő formába tegyünk sütőpapírt, mert könnyebb lesz kivenni a sütit, illetve nem fog beleragadni. Ugye a visszájáról rámérjük a papírt, beleigazgatjuk a formába, és szépen óvatosan beleszedjük a tésztát. Eléggé sűrű, úgyhogy szépen lassan belesimítjuk, és 210 fokon 45 perc alatt megsütjük, egyből kivesszük a formából, hogy ne izzadjon bele, tudjon szépen hűlni, és nagyon türelmesen nem csípjük le a végét, és nem kóstolunk bele, megvárjuk, amíg teljesen kihűl, mert még nem vagyunk vele készen. Tetejére ráteszünk 100 g olvasztott étcsokoládét. Eleinte egy kicsit kevésnek tűnik, de ez nem olyan kevés ez a mennyiség. Szépen ráadagoljuk, és minden oldalán, körben is végigkenjük a csokival. Óvatosan szépen megforgatjuk, és a hiányzó részeket is bekenegetjük a csokoládéval. A tetejére ízlés szerint tehetünk valamilyen díszítést, akár ilyen kis karácsonyi szórócukrot, vagy bármilyen dekorációt. Én most aprított, darált török mogyorót választottam, ezt szórtam a tetejére, és mehetett a hűtőbe. Amikor rádermett a csoki, akkor készen vagyunk vele, és már nagyon izgatottak vagyunk, hogy milyen lehet a belseje, úgyhogy felszeleteljük. Szeletelés után ugye 2 lehetőségünk van, vagy egyből kitesztük tálra, és már is tálalhatjuk az asztalra, vagy hogyha ezt pár nappal karácsony előtt készítettük el, akkor egész nyugodtan betehetjük egy zárható sütidobozba, és addig, amíg fogyasztásra, tárolásra nem kerül, addig a dobozban is szépen el van, akár iskolába uzsonnának is kiváló lehetőség. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, remélem, hogy máskor is találkozunk, várlak benneteket szeretettel. Sziasztok!